Sziasztok, én Renátó vagyok, ez pedig itt a Huawei Watch Fit 4 Pro, amivel a Huawei még egy szinttel emelte a sportra kiegyezett okosóráját. Továbbfejlesztett egészségfigyelést, valamint komolyabb kialakítást kapott, repüléstechnikai minőségű alumínium készülékháza van, titán keretet kapott a fokozott védelemért és a még prémiumabb érzetért, míg a kijelző védelméről zafír kristály gondoskodik. Rengeteg sportot támogat, beleértve a búvárkodást, a golfot és a túrázásokat is, a remek üzemidő is adott, és a tudásához és kialakításához képest igencsak kellemes árazása van, 110 000 forinton nyitott listaáron. Érdekel? Kezdjünk! A kicsomagolással kezdem, fehér dobozt kapunk, a fedlapot leemelve, egyből az óra fogad, hozzám ebben a fekete titán színben érkezett, de van belőle zöld és kék színű is. A dobozban van még két rekesz, az egyikben a kézikönyv és a garanciafüzet van, míg a másikban a töltő, aminek USB-A vége van. Nézzük meg az órát közelebbről. Nekem baromira tetszik, ez a Watch 5-tel ellentétben a klasszikus okosóra dizájnt adja, téglalap formával, kiemelkedő minőségben. Ha megnézzük az összeszerelést, vagy a dizájnt, a megmunkálást és megérintjük, érezzük, hogy elég komoly minőséggel van dolgunk, mind a titán keretnek, mind a fluoroelasztomer színak prémium érzete van. Méretből ez az egy van, egyébként nőknek és férfiaknak is ideális lehet, 44,5 x 40 mm a készülékház mérete, és szín nélkül 30,5 g, szóval pillekönnyű és tök minimál a dizájn, nagyon vékony is, mindössze 9,3 mm vékony. Kényelmes a viselete, és tetszik is a csuklómon, a mérete is, és szerintem a fekete modellt ez a piros korona szuperül fel is dobja. Az óra Android és Apple eszközökkel is kompatibilis, a Huawei egészség alkalmazás kell az összekapcsoláshoz. Az óra bekapcsolása után a Huawei egészség alkalmazásban az új eszköz hozzáadásánál vagy feldobja az órát, vagy csak be kell szkennelni az órán látható QR kódot, és ezután pikpak összekapcsolódik a Bluetooth segítségével, csak el kell fogadni a felhasználási feltételeket, és megadni a szükséges app engedélyeket, és utána gyakorlatilag használatba is vehető. Az appról majd később beszélek, először is nézzük meg a kijelzőt, ami kiválóra sikeredett. 1,82 colos AMOLED panel került bele 480x408 pixeles felbontással, ez 347 ppi-t jelent, a kijelző tűpontos. A csúcsfényerő 3000 nit, ami szintén nagyon magas, napfényben is simán leolvasható, és ez 50%-kal több fényerő, mint amit például az Apple Watch Series 10 tud. A színek is nagyon rendben vannak, a mozgás megjelenítés is nagyon sima, kiváló ez a kijelző, és mindig bekapcsolt funkciót is tud, olyankor elhalványít és a widgeteket monokromra állítja. Óraszámlapból egyébként rengetegféle lehetőség van többféle analóg és digitális elrendezés is, de akár saját fotó alapúak is, a kiválasztott dizájn elég sok számlapnál személyre szabható, például választható, hogy milyen funkciókat jelenítsen meg, vagy milyen színkombinációk legyenek. A Huawei egészség applikációban továbbiak tölthetők le, van sok fizetős és ingyenes opció is. Az újak telepítése könnyű, az appban csak kiválasztod a neked tetszőt, és már pár másodperc alatt telepíti is az órára. Van mikrofon és hangszóró is benne, így hívások kezelésére is képes, hívásokat fel lehet venni, és a hangminőség is nagyon jó, viszont híváshoz nincsen külön számbillentyűzet, de a teljes névjegyzéket sem mutatja, csak a mobilappban külön beállított kedvenc kontaktokat. Adatkapcsolat terén van még benne 2,4 GHz-es Bluetooth alapú Wi-Fi is, de rendes Wi-Fi hálózatokra nem tud csatlakozni, ez a telefonod és az óra közötti adatátvitelt képes gyorsítani, például térképletöltés esetén. Zenék is tölthetők rá, amennyiben Android telefonnal használod. Mutatom a kezelését, hogyha a felső gombot, azaz a koronát megnyomjuk, bejönnek a telepített applikációk, az ujjaddal rábökve pedig elindítható a választott app. A korona tekerésével a menüben görgetni is lehet, és van haptikus visszajelzés is. A rezgések ereje is átállítható, alapvetően erős rezgésre van állítva, de ez nagyon erős, viszont lejjebb vehető vagy kikapcsolható. Az alsó gomb egy programozható gomb, egy gombnyomásra egy általad beállított alkalmazás indul el,
ez gyárilag egyébként az edzés app, 2 gombnyomásra pedig a Huawei Wallet indul el, de ez idehaza egyelőre még nem érhető el. A beállítások le-gomb szekciójában programozható ez a gomb. A kijelzőn fentről lefelé suhintva a vezérlőközpont jön be, ahol gyors beállításokat és eszközöket találunk, ha pedig felfelé suhintunk, akkor az értesítéseinket találjuk. Ezek között van egyébként emoji kezelés is, üzenetekre gyors válaszok adhatók, de ez iPhone-ról nem, csak Android eszközről lehetséges. Balra vagy jobbra suhintva a beállított widgetek között váltogathatunk, mint például zenelejátszó vagy egészségappok, időjárás, stb. Természetesen ezek igény szerint cserélgethetők vagy átrendezhetők. A HarmonyOS gyors és responsív, jól használható és sokat tud, a teszt során stabil volt, meg vagyok vele elégedve. Apptelepítés lehetőség az nincsen, aki a gyári appokon felül továbbiakat is használna, annak a Huawei Watch 5-re kell váltania. A Huawei Watch Fit 4 Pro a nevéből adódóan is sportra van kihegyezve, edzések terén rengeteg lehetőség van, több mint 100 sport van beletáplálva, igazából szerintem tényleg van minden. A legtöbb edzéstípushoz vannak beállítási lehetőségek is a még pontosabb eredményekért. Kiemelt edzéstípus például a golf, a világ golfpályái be vannak táplálva, segít távolságot mérni, az ütőlendítéstől is ad információkat, vagy a pályán levő akadályokról. Van búvárkodás asszisztens is, a merülések 40 méterig követhetők vele, és a túrázáshoz vagy a terepfutáshoz is vannak kiemelt funkciók, van térképes útkövetés, valamint egy új barométer is, ezzel a túrázások, a hegymászás vagy a síelés is kap újféle mérési funkciókat, a túrázásokat pedig iránytű is segíti, illetve a Komoot alkalmazással összekapcsolható az óra. Elég sok mindent tud, a gyártó honlapján érdemes ezekre vetni egy pillantást, hogyha érdekelnek ezek a funkciók. Van GPS is, Sunflower rendszernek hívja a Huawei, többsávos és 5 rendszerű GNSS támogatás van benne. A GPS vétel erős, gyorsan pozícionál és egészen pontos kültéri sport közben, ezt a sétát nagyjából tökéletesen lemérte, pár méteres eltéréseket talán lehet látni a magas épületek között, de kiválónak találom. Az egészségfigyelésben is elég nagy a tudása, a TrueSense rendszert továbbfejlesztették, és a mért adatok között látja az összefüggéseket is. Van EKG is, az alsó gomb EKG diódaként is tud funkcionálni, ezzel részletes EKG adatok készíthetők, de van artériás érfalmerevségmérés, pulzusmérés, véroxigénszintmérés, stresszintmérés, bőrhőmérsékletmérés és részletes alvásfigyelés is, ami monitorozza az alvásminőséget, de itt légzést, pulzusszám variabilitást, véroxigénszintet, bőrhőmérsékletváltozásokat, mindent is figyel alvás közben, és alváspontszámokat ad ennek alapján. A napközbeni szundikat is felismeri. Ezek a funkciók láthatóan mind nagyon jól működnek, és mivel ezeket folyamatosan tudja figyelni, ezért így trendek is készülnek, tippeket is ad, amivel javíthatsz az értékeiden. Nyilván a pontosságukat én nem tudom megállapítani, de a Huawei érzékelői a tapasztalatok alapján mindig a jobbak között vannak. Nos, mutatom az applikációt is, a Huawei egészség appot. Az app 5 fülre van bontva, egészség, edzés, felfedezés, eszközök és én. Az egészség menüpontban láthatunk mindent, amit az óra mért. Innen elérhetők a korábbi edzéseid, valamint az összes egészségügyi mérésed. Hogyha belemegyünk például a szívbe, akkor a szívvel kapcsolatos mérések és tanácsok láthatók itt nagyon részletesen, de bármivel megyünk, mondjuk akár alvás, ugyanilyen részletes adatokat és kiértékeléseket kapunk. Az egészséglóherék pedig egy ilyen általános képet tud adni a napjaidról. Innen követhetők az edzések is, hogyha a gyakorlat adataiba belemegyünk, például a konditermi edzésem, akkor is részletes adatokat közöl, ábrákat mutat és teljesítményt és regenerálódási időt is kielemez. Egy kültéri tevékenységet pedig még vizualizálni is tud 3D-ben, de ott is részletes adatokat is le tudunk kérni az adott edzésről. Az edzés menüpontban pedig edzéstervek készíthetők, vagy edzések indíthatók, de vannak Huawei által készített edzéstervek is, rengeteg féléből lehet választani. A felfedezés menüpontban fizetős órákat lehet venni, például vannak különféle meditációs gyakorlatok, vagy jóga órák is. Az eszközök menüpontban a konkrét óra érhető el, innen lehet letölteni a már mutatott számlapokat, vagy az óra összes beállítása személyre szabható innen, ezek kategóriákra vannak bontva, ezek egyszerűen átláthatók. Az én menüpont a saját profilod, itt lehet kezelni a Huawei Health Plus előfizetést, ahol VIP tartalmakat kaphatsz, például személyre szabott étrendet, vagy egy csomó egyedi edzéstervet. Az én felületen vannak még a heti és havi jelentéseid,
az elért eredmények, statisztikáid vagy egészségközösség is létrehozható. Az adatok összeszinkronizálhatók például az Apple egészséggel is, a méréseket átküldi oda, de annyi limitáció sajnos van, hogy az edzéseket viszont nem. És végezetül az üzemidő, ami nagyon jó ezen a téren, a Huawei-ek mindig is szuperek. Maximum 10 napos üzemidőt ír a gyártó, ez úgy van meg, hogy a mérések és az Always On Display ki van kapcsolva. Átlagos használat esetén 7 napot említenek, az átlagos használat azt jelenti, hogy méréseket bekapcsolva, edzéseket végezve, de Always On Display nélkül. Ha pedig minden be van kapcsolva, az Always On is, akkor maximum 4 napról beszélnek, ami körülbelül reális. Én ugyanis így használtam, Always On-t és minden mérést bekapcsolva, több edzéssel. Csütörtökön a berlini út előtt töltöttem fel, éjszaka is használtam alvásfigyelésre, és vasárnap délelőtt 20% maradt benne, azzal úgy egyébként nap végéig még éppen elment volna. Ez a 3-4 napos üzemidő mindent is bekapcsolva eléggé fullos, a hasonló tudású Galaxy Watch 7 vagy az Apple Watch Series 10 jellemzően ugye ilyen 1-1,5 napos üzemidejéhez képest ez zseniális. A töltés sajnos saját Huawei szabványos, így Qi töltőkkel nem kompatibilis, de legalább elég gyors, 20 wattos, a teljesen lemerült óra is feltölthető vele 60 perc alatt. Nos, összegzem, ez egy prémium okosóra, főleg sportra, aktivitásmérésre kihegyezve. Sportolóknak, túrázóknak kiváló társ lehet. Az egészségfigyelési funkciók nagyon részletesek, vélhetően egészen pontosak is, a szoftvere pedig gyors, stabil és remek az üzemideje, megspékelve egy nagyon fényes és szép kijelzővel. Én csak egyetlen egy negatívumot találok, hogy a mobilfizetés itthon még mindig nem érhető el, ezt leszámítva szinte tökéletes sportokosóra. Az árazása sem vészes, sőt, 109.990 forintos listáron nyitott, ami nagyon is korrekt. Június 30-ig a MediaMarkt, a Euronics, az Alza, a Jettel és a Telekom üzletekben ajándékba jár mellé egy Huawei FreeBuds SE 2 füles is, plusz jár mellé további 1 év extra gyártói garancia és 3 hónap ingyenes Huawei Health Plus előfizetés is. Szerintem ennyi pénzért igazán megérős, és szinte mindent tudó okosóra a Huawei Watch Fit 4 Pro, de akinek még több kell, letölthető appok, eSIM, rájuk is gondolt a Huawei, nekik ott van a Huawei Watch 5 180 000-es listaártól indulva. Részemről mind a Watch Fit 4 Pro és a Watch 5 is nagyon ajánlott, a Watch 5 tesztjét azt megtalálhatjátok a csatornámon. A Huawei idén is nagyon odatette magát okosóra fronton, igen erős a kínálat, és a tudásukhoz képest remek árazással. Ti mit gondoltok a Watch Fit 4 Pro-ról? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekel a tech. Köszönöm szépen még egyszer, viszlát a következő videóban. Ciao.